akkor jobb 2. Jobb 2. Sima bal, sima jobb. Sima bal, sima jobb. Sima bal. Sima bal, 50. Sima jobb, hosszú. Sima jobb, hosszú. Aztán egy sima bal lesz. 100 lefele, és jobb 3. Pluszon, 3. Ez az. Aztán sima bal, és jobb 2. 2. 2. Ez az. 150. 150. Bal 4. Hosszú. Hosszú a bal 4. Negyedikbe elfér. Ez az. Elfér. 50. Azt meg. 500. Jobb 2 lesz. 2. Húzzál félre. Bal 3. 3. 3. Elfér. 50. Sima jobb. Sima jobb. Sima jobb. És sima bal, sima jobb, és jobb 3. Figyelj. Sima bal, sima jobb, jobb 3. 3. Bal 2. 2 a bal. Jobb 2. Kigyorsít közepétől. Sima bal. 100. 100. Jobb 4. Jobb 4. Bal 4. Bal 4. 50. Jobb 3. Üt. 3. Figyelj az árokra. 3. Jobb 4. Jobb 4. Majd bal 4. Bal 4. Jobb 3. Bal 3. Ez az. És aztán jobb 2 lesz. Majd bal 2. És jobb 3. Bal 4. Bal 4-es. 4-es. És jobb 4. De jobb 3. Jobb 3 lesz. Figyelj. Ektíven.